Sziasztok! Megnézzük az ikerlángoknál mi a helyzet. Már nagyon régen néztük meg, hogy náluk mi a jelenlegi állapot, mi a helyzet az ikerlángok esetén, mit tudhatunk meg róluk, mi a helyzet az ikerlángoknál, mi a helyzet az ikerlángoknál pillanatnyilag, mit tudhatunk meg az ő jelenlegi helyzetükről. Kijött az üzenet, a betegség, a szerelem, a levél és a halállapja. És középpontban a szerelem van, tehát mind a két oldalán az jött ki, hogy nincs kommunikáció, nincs beszéd, nincs semmi, de szerelem az van. Ők szeretik egymást, ha beszélnek, ha nem, ha megszűnt körülöttük, vagy köztük a kapcsolódás, ha nem. Tehát köztük ez a mély szerelmi kapcsolódás, ez megvan. Mit tudhatunk meg bővebben, esetleg az üzenetről? Mi az, amit az üzenetről megtudhatunk? És a levélről? Egyik esetben az üzenetnél kijött az örvendezés és a gyermek, a levélnél pedig a lelkész és a pénzlapja. Valahogy nekem most úgy jött ki, hogy itt a férfi részéről egyfajta olyan állapot van, hogy élvezzük az életet, és mindent kipróbálok. Az ikerlángpár női tagjánál pedig nagyon mély lelki munkára, inkább így érzem ezt most így, hogy nagyon mély lelki munkára érzem itt ezt az utalást a lelkész és a pénzzel, hogy az egyik a világi életet és élvezeteket űzi és hajszolja, a másik pedig elkezdett nagyon erősen magán dolgozni, ami ragyogó, és ez így nagyon szép. És megnézzük akkor, hogy ha ez így van, akkor ők hogy gondolnak egymásra, ha nincsenek együtt, ha nem beszélnek, ha nincs kommunikáció, csak szerelem van, akkor mégis mit gondolnak ők egymásról. És akkor 3 lapot kérek, és kezdjük úgy, hogy az ikerlángpár női tagja, ő mit gondol a ikerláng párjáról? Mit gondol a női tag az ő párjáról? Mit gondol? 3 lapot kérek. És a férfi tagja mit gondol a női párjáról? Kijött a nő részéről a gondolat, a pénz és a gyermek. Nagyon-nagyon-nagyon sokat gondol az ő férfi párjára, ikerláng párjára, az egy újrakezdésre, egy új kezdetre, ahogy újra alakuljanak köztük a dolgok. Ezt ő nagyon sokat gondol erre. És még mire gondol, megkérdezzük, hogy tudunk-e meg még bővebbet. Ezzel kapcsolatosan a gondolatára kérnek szépen még.
Hát, nem sok jót gondol ez a szegény, mert kijött rá az özvegyasszony, az özvegyférfi, a katonatiszt, a hamisság, az ellenség, a veszteség, bosszúság és a házlapja. Ő azt gondolja, hogy az ikerlángpár női tagja azt gondolja, hogy a férfi azért fordított neki hátat, azért nincsenek ők együtt, és van köztük ez a távolság, mert hogy a férfi környezetében, az otthonában ellenséges hangulat uralkodik, nagyon sok veszekedés, vita lehetséges a nő szerint, az ikerlángpár női tagja szerint, és be is csapják ezt az embert, és ezért fordított neki hátat, és ezen ő rengeteget gondolkodik, hogy mit lehetne tenni, hogy mit és hogyan csinálhatna. Még a gyermekre is kérek, hogy mit lehetne itt tenni szerintem, mint gondolkodik ő. Miben? Kijött rá a váratlan öröm, a házasság és a lelkész. Hát ő abban arra gondol, hogy itt az újrakezdéssel kapcsolatban, hogy történik valami csoda, és akkor hát mégis lesz ebből egy elkötelezett kapcsolat, mármint a kettejük között. És akkor a férfi részéről kijött a levél, a tolvaj és az üzenet, hát a férfi gondolatai tulajdonképpen a kommunikáció hiánya körül forognak. Ugye mind a két kommunikációs lap kijött, meg közték a tolvaj, vagyis, hogy nincsen kommunikáció, de nagyon szeretne. És akkor így kérnék szépen még a levélre valami plusz információt, hogy mit lehet erről tudni. Ez a levél hová? Egyes esetekben lehetséges, hogy itt ez a levél mondjuk valamilyen olyan hivatalos levelet vagy szerződést jelenthet, aminek szerencsés következménye lett, és akkor az üzenetnél kérnék még lapot, egy tolvajra. Az üzenetre kijött az állandóság, a tolvajra pedig a vágy, az örvendezés és a kevés pénz. Úgy gondolja, itt az ikerlángpár férfi tagja, hogy ugye, hogy megfosztották őket a kommunikáció lehetőségétől, eléggé stabilan fosztották meg őket, tehát, hogy nem mostanában fog helyreállni, bár nagyon vágyik arra, hogy ismét együtt örüljenek, de nem látja ennek az esélyét egyáltalán. Nagyon-nagyon nem bízik benne. Úgy tűnik nekem, hogy ő most erre nem lát esélyt. És a nő tagja is csak a szerencsében bízik, hogy lesz itt még újrakezdés tulajdonképpen. Nagyon pessimistán állnak hozzá, annak ellenére, hogy kettejük kapcsolatára az a jellemző, hogy szeretik egymást. Mert hogy elsőre is középre jött ki a szerelem rapja, de lássuk, hogy milyen érzések vannak ő bennük, milyen érzéseik vannak nekik. De jól sikerült összekevernem. Össze-vissza. Bocsánat, össze-vissza sikerült beraknom a lapokat az előbb. És most ki kellett válogassam, úgyhogy
Úgyhogy megnézzük, hogy mit éreznek ők egymás iránt. Ez az ikellánk pár mit érez egymás iránt, milyen érzéseik vannak nekik egymás iránt. Mit éreznek ők egymás iránt, és akkor lássuk, hogy a női fél, a női pár, ő mit érez a férfi iránt, lássuk. Mit érez a nő a férfi iránt? Mit érez a nő a férfi iránt? És a férfi mit érez a nő iránt? Mit érez a nő iránt? Kijött ugye a nő részéről, a női ikellánk pár női tagja részéről kijött a remény, az utazás és a levél, és ő nagyon reménykedik abban, hogy változik a kettejük kommunikációja, tehát, hogy most nincs kommunikáció, hogy abban azért valami hirtelen változás fog bekövetkezni. Mi tudhatunk meg erről a változásról? Kérnék szépen az utazásra még plusz információt. Mit tudhatunk meg? Az, hogy szíve mélyéből vágyik erre, lelke és szíve lelke mélyéből vágyik arra, hogy legyen kommunikáció közöttük, mert hogy kijött rá a lelkész és a vágyakozás. És az ikellánk pár férfi tagja érzéseinél kijött a szerelem, a bíró és a veszteség, és olyan, minthogyha az érzéseiben a szerelem ellen döntött volna ez a férfi tag, az a férfi pár. Hogy ellene döntött, akármennyire is ott van az érzéseiben a szerelem, de ő másképp döntött. És akkor itt a bíróra kérnék szépen még lapot, információt, bíróra. Kijött rá a katonatiszt, a szerencsétlenség és a gyermek, és a veszteségre is kérek. Mert itt ez ott pedig a veszteségre kijött a halál, a pénz, a féltékenység és az özvegyember. Tehát a bírónál ugye az jött ki rá, hogy egy új irány mellett döntött, egy új kezdetet indított el ez a férfi, egy távolságtartást, tehát amit mondtam, hogy az érzéseit azt félreteszi, és egy teljesen más irányt indított el, ugyanakkor ott van mellette a veszteség, amire viszont kijött a halál, a pénz, a féltékenység és az özvegyember, és ez pedig egy nagyon-nagyon mély átalakulást is jelez egyben, hogy ebbe ő szinte belehal ebbe a döntésébe, és nagyon magányos, és nagyon fél ettől az érzéstől. Teljesen kétségbe van ettől esve, ésszel meghozta a döntését, ésszel így érzi, ésszel kitart emellett a döntése mellett, mert valamiért, azt még nem, vagy hát csak sejtéseim vannak belőle, de ő ebbe belehal. Tehát nagyon-nagyon-nagyon rosszul éli meg ezt a döntést. És akkor most megnézzük azt, hogy változik-e, alakul-e ez a kapcsolat a következő 1-2 hétben,
változik-e, és ha igen, hogyan változik, tehát hogyan alakul ez a kapcsolat, ez az ikerlánk párnál, ez a kapcsolat hogyan alakul a következő 1-2 hétben, hogyan alakul az ikerlánk pár kapcsolata a következő 1-2 hétben, hogyan alakul az ő kapcsolatuk, mit lehet erről a kapcsolatról tudni a következő 1-2 hétben. Hogyan alakul az ő kapcsolatuk? Kijött rá a levél, az özvegy férfi, a ház, a szerencsés, a féltékenység, és marad közöttük ez a magányosság, stabilan a sors közbeavatkozására várnak, és tele vannak félelemmel. És mit jelent itt ez az özvegy férfi? Mit jelent az özvegy férfi a következő kapcsolat, vagy a kapcsolat következő stádiumával összefüggésben? Hát az özvegy férfinak csak a reménye marad, mert a remény és a lelkész lapja jött ki, tehát nagyon mély reményekkel van ez iránt, a kapcsolat iránt. És mit jelent a féltékenység itt? Mitől fél, kitől fél, min gondolkodik? Hát kijött a gondolat, a szerencsétlenség, az utazás és a szomorúság, tehát a félelem lesz bennük, hogy ez az egész történet valami, kettejük között ez valami nagyon szörnyű dologgá fog átváltozni, átalakulni, amit úgy nagyon, hát félnek tőle, nagyon-nagyon tartanak attól, hogy ez úgy alakul a következő 1-2 hétben, hogy ez, hát ugye ők nem így tudják, ők úgy gondolják, hogy végleg úgy alakul, hogy ez nem, ez egy nagyon-nagyon negatív irányba változik. Hát ennyit tudtam most erről az ikerlánk párról elmondani. Természetesen nem mindenkire vonatkozik. Ha te rád illik, és van olyan, amit megosztanál velünk, azt nagyon köszönöm. Azt is köszönöm, hogy megnéztétek. Köszönöm, hogy itt vagytok, feliratkoztok, lájkoltok, és mindenkinek minden jót kívánok, türelmet, kitartást, szerelmet. Sziasztok!